Éjféli játszma, mindörökké démonok. Leszel a barátnőm? Na? Hűha. A Kinder kollekciómból. Kinder kollekció. Minden igazi férfinak van. Milyen melóról van szó? A régi munkádról. Éjjeli ügyelet a patológián. Nem itt tölték meg majdnem azt az éjjeli őrt egyszer? Szeretett skalpolni, utána meg dugni. Baszott, mocskos, pervers szarság volt. A gyilkost egy barát ölte meg? Lelőtte. Wörmer nem halt meg. Látni akarom. Tönkretette a szüleimet. Kórházban van. Apa! Ez Wörmer! Baszódj meg! Te disznó! Éjjeli őr, mint az apád. Őrület. Már csak gyilkos kell. Te ki vagy? Wörmer? És feltette a kérdést, amit minden buddhista imádna. Mit? Tudod, milyen érzés a halál? Megskalpolták. Ez nem Wörmer módszere? Honnan tudja? Megszökött. Egy imitátor. Szintén bolond, mint az apja? Éjféli játszma, mindörökké démonok. Hamarosan a mozikban.